Vörös Sándor az éjszaka csodái. A város vég, itt csupa szürke ház, a részegekre angyalka vigyáz, s a villanyfényben, mint aranykehelyben alusznak a tűzfalak háztetők, s a sorompon túl ében szín delejben zizegnek a láthatatlan mezők. A messzeség öblén pár pislafény. Mögöttük nyugodt mélység, a sötétség. Ha becézésem és csókom se kell, kicsi lány, mivel ringassalak el, ha elzárt tőlem a buta lakat, lesajnál minket majd a virradat, bámuljuk egymást búslakodva, és szánksarkát, bontja már a nevetés. Te, ha hiszed, ha nem hiszed, úgy szeretem a nevetésedet, mint kinn az éjszakát. Lámpa világos éjszakát. Aranypor málik az éjválláról, és szemközt a sarkon a cégtábláról furcsán szökken a pentameter sor elő, todgyul a bádogos és vízvezeték szerelő. A nevetésed is ilyen bolond. Mindenre illik, és semmit sem mond. Üldögélünk csendesen, két jó gyerek rendesen messzi kocsma zene halszik a környéken, minden alszik az alkovban oda át, mélyen alszik anyukád, szomszédban a vakos néni, feldeszájú vígláb néni, balogúr a vasutas, imádód a kisinas, itt is, ott is, emitt is, amott is, bajszos rendőr őrzi az álmot. Nagyfülű bagoly őrzi az álmot, mint kinnesz az éjszakát. Lámpa világos éjszakát. Itt is, ott is, emitt is, amott is dongnak az öreg fali órák. Bánatos hangú inga órák. Fodrozzák az éjszakát. Alhú lélek. Kúsz a tájon. Álmodon, mint pókfonálon. Hús! Hús! Föl a légbe visz az út, tág a lég, tág az út, tág a lég, tág az út, hozd az örömöt, hozd a bút, hozd az örömöt, hozd a bút, Kus! Kus! Nézd, ház, mint a felhő, fénycikáz, mozdul, mint a barna béka, vele mozdul az árnyéka, és belőle alvó lelkek párolognak, légbe kelnek a kéményből, mint a füst, az ereszről, mint ezüst, Száll a kövér vakos néni, deszkavékony vígláb néni, és köröttük nagy sereg libben szökken, hempereg, ne a gőspék! Kettő bomlott és kerget jön magát, balogúra fújja, mint a furuját, azt fújja, hogy ne sírasson, mégis könnyezik belé, ott meg a cukrász kisasszony tipeg, fejjel lefelé. Vigláb, Peckes módon sétálgat a sürgöny dróton, krinolin lyukas hordó, kezében egy napraforgó vékony nyakán férfi gallér, oldalán egy szép gavallér, Véle bácsi, nagy kesergőn kuporog egy lámpaernyőn, nézi párját. Lássa kérem, parádére megy a pénzem, nekem pohár sörre sincsen neki, fodrász ruha minden. Én megmondtam már ezerszer, hogy hibás a mai rendszer, álomreform kéne régen, persze nem hitték. Na tessék, adó, lakbér, nem csekéség, a gyerekem van, kérem. Oda néz bugár, ott a boltos lánya áll boltnak, hisz egy fecskefészket, benne várja a vevőket. Ez már mégis Hajmeresztő, hogy most senki be se néz, majd belép a szívdöglesztő hollywoodi filmszínész, kérek kilenc fokrefét, ráadásul a kezét. Röptük össze-vissza út, rá ne néz, mert megvakulsz, magyaró pár, ez alatt megfogott egy sült halat. Tanár úr, tudná talán, milyen hal ez? Macska cápa? rá van írva uszonyára, de nincs itt az ókulán pálőrült, hogy futhatott és szekundát nem kapott, és a ritka állatot vezeti egy hosszú hídon, majd vadászni megtanítom. Teljes ember a kéményen üldögél, mint nyári réten. Kisgyermek lett újra szépen, mézes kenyér a kezében távol, öreg bükfa alatt labdázik egy fiúcsapat, ő a szemét rajta felejti, mézes kenyerét halkan elejti, kicsúszik alól a rét meg a kémény, és eltűnik az éj csipkéi És erre arra az alvó csapat potyog a falról, mint a vakolat. A villanyfényen lassan átdereng az ég, és a városon túl látszik a vidék a dombok gyöngéd rajzú háta, és elcsitul az alók karneválja. Jön a söprőgép, tompa morajjal, mögötte a hajnal fut lobogó szőkehajjal, csörömpöl a reggel, száll a fény, és az éjták csodát. Ezt a fura micsodát ketten láttam.